Barna-Chexis. Barna-Chexis. Díszűnegen az uraknál két ifjú tehetség győtt egymást, a 20 éves amerikai, a 12. a világranglistán és a 19 éves egyiptomi Mohamed Hassan Abdelrahim, ő 23. jelen pillanatban a világranglistán. Az egyiptomi 23-as korosztályban volt világbajnok, az amerikai pedig ugyanebben a korcsoportban volt bronzérmes. Egyelőre mind a két mes pontszegény, bár az észszőnyegen aktivizálták magukat a fiatal emberek itt a második meneteg elején. És az amerikait látták aktívabbnak az első percben. Egy után tehát rendről próbálkozhat majd Otto Eliud-nek. Sikerült a felfordítás. Tovább dolgozik egy kiemeléssel az amerikai. Ez már! Ez sem sikerült, ezt is kivédekezte az egyiptomi. Az amerikai versenyző úgy érezte, hogy nem kéne nyomni egy challenge-et, de a szakmai úgy döntött, hogy azt ezúttal nem fogadják el. Végén csak megnyomták a challenge-et némi támadás után amerikai oldalon. A női mérkőzés is nagyon szoros, 1 perccel a vége előtt most szerzett 2 pontot a kirgiz, és így fordította maga javára a mérkőzést 3-1 arányban.
díszszőnyegen minden emberi számítás szerint egyébként az elődöntőkerült ez az utolsó mérkőzés, az A-szőnyegen még lesz azonban összecsapás. 2 is. Challenge Madzi. No point, no danger position. Challenge lost.